Üdvözlök mindenkit! A Shooters Picasa képfeltöltő rendszer fogom bemutatni pár egyszerű lépésben. Legelőször, ha még nincsen Shooters fiókunk, regisztráljunk egyet. Adjuk meg e-mail címünket, jelszavunkat, majd teljes nevünket. Rendben. Kattintsunk az elküld gombra. A rendszer rögtön jelzi, hogy sikeres regisztrációt hajtottunk végre. Kattintsunk a képfeltöltés gombra. Bejön felületünk, ahol válasszuk ki a Picasa program letöltése gombot, ha még nem rendelkezünk a gépünkön Picasa programmal. Rögtön bejön felugró ablakunk, és megindul a Picasa program letöltése. Ha a letöltést befejeztük, telepítsünk fel a Picasa gépünkre. Ezt a lépést most kihagyjuk, ugyanis az adott gépen telepítve van a Picasa. Második lépésként kattintsunk a Shooters képfeltöltő gomb telepítése gombra. Azonnal bejön egy ablak, mely tájékoztat minket, hogy a Picasához szeretné hozzáadni ezt az adott Shooters gombot. Okézzük le. Be is jött egy ablak, mely tájékoztat a gombnak a telepítéséről. A bal oldalon megjelenik a Shooters képfeltöltő gomb. A hozzáadás gombbal tudjuk hozzáadni a Picasa alapgombjainkhoz, majd az OK gombbal kattintsuk le. Gyakorlatilag látszik is, hogy oldalt az alapvető gombokhoz betársította a Shooters képfeltöltő gombot. Nincs is más dolgunk, mint kijelölni a feltöltésre váró képeinket, majd a Shooters gombra kattintani. Be is jön a rendszer, mert tájékoztat minket, hogy ha még nincsen regisztrációnk, akkor hajtsunk végre egy regisztrációt az oldalon. Most belépek adataimmal. Rendben. Leokézom. Be is lépett, és mutatja, hogy mely képeket választottam ki feltöltésre. Kattintsunk a feltöltő gombra, azonnal megindulnak képeink feltöltése. Jobb alsó csíkon mutatja feltöltésünk jelenlegi állapotát. Amint befejezte a rendszer a feltöltést, azonnal bevisz albumainkhoz. Láthatjuk, hogy alapból adott az albumnak egy Picasa import nevet. Jó? Jelöljük ki az adott albumot, majd kattintsunk a tovább gombra. Azonnal megnyitja a rendszer az albumban található képeket. Jelöljük ki azokat a képeket, melyben szeretnénk rendelni fényképeket. Majd kattintsunk a tovább gombra. Rögtön legfelül láthatjuk az ablakot, melyen beállíthatjuk, hogy mely szolgáltatást szeretnénk igénybe venni. Prémium fotók, poszter, professzionális fotók, vászonfotó, fotokollázs vagy prémium képek csomagban. Ha csomagban szeretnénk képeket rendelni, akkor figyeljünk, hogy két méret közül lehet választani, 10x13-as, illetve 10x15-ös méret. Csomagjaink ezekre a méretekre épülnek. A prémium fotókat kiválasztva azonban rengeteg képméret közül lehet választani. Jelen esetben prémium képeket fogunk rendelni 10x15-ös méretben. A legfelső táblázatba beállított méretek, illetve tulajdonságok az összes képekre fognak vonatkozni. A mennyiséget átállítom 2-re, és lejjebb gördítek, gyakorlatilag látom, hogy az összes képemnél beállította, hogy 2 darabot szeretnék kérni. Ha minden képből egyet szeretnék rendelni, akkor a mennyiséget állítsuk 1-re. Gyakorlatilag megjelenik, hogy minden képből egyet szeretnék. Az egyéni beállítások gombra kattintva lehetőségem van megadni, hogy ne csak 10x15-ös méretű fényképeket kapjak, hanem például az adott méretből 9x13-as. Rendben, és be tudom állítani, hogy ebből legyen 3 darab. A másolat készítése gombra kattintva képemből egy duplikáció készül, melyből kiválaszthatom, hogy milyen méretet szeretnénk elkészítetni. Gyakorlatilag könnyen, egyszerűen tudjuk duplikálni képeinket, és különböző méretbe előhívni őket. Rendben. Lehetőségünk van a képeinkről a vörös szemet eltávolítani, ehhez kattintsuk be a vörös szem eltávolítása a lehetőséget. Különböző képarányokat lehet választani, teljes kitöltés, eredeti arányok, effektek, fekete-fehér, szépia, természetesen fényes vagy mat felületben.
Ugyanezen effekteket lehetőségünk van beállítani az összes képeinkre is. Rendben, kosárba helyezem a kívánt képeket. A rendszer azonnal mutatja, hogy mely képeket rendeltem meg, milyen darabszámba, illetve mutatja ezeknek az összegét is. Kattintsunk a tovább gombra. Lehetőségünk van kiválasztani, mely módon szeretnénk átvenni fényképeinket. Választhatjuk futár vagy személyes átvételt. Személyes átvétel az ország 226 pontján lehetséges. Jó, én most futárral fogom megrendelni az adott képeket, meg kell adni a címemet. Címzet, beírjuk a teljes nevünket, telefonszám, megadjuk a telefonszámunkat, település, utca és házszám. Jó, irányítószám. Lehetőségünk van megjegyzést fűzni az adott termékhez, vagy megjegyzést fűzni a szállító felé. Kattintsunk a tovább gombra. Rendben. Gyakorlatilag ki tudjuk választani, hogy hogyan szeretnénk fizetni. Készpénz, banki átutalás. Adjuk meg számlázási adatainkat. Ha megegyeznek ezek az adataink, akkor egyszerűen kattintsunk a szállítási adatok másolása gombra. Az ellenőrzés gombra kattintva pedig megtekinthetjük jelenlegi rendelésünket. Gyakorlatilag kiírja, mit rendeltünk, milyen összegben. Minden megfelelő, kattintsunk a megrendelés gombra. A rendszer azonnal tájékoztatásra ad megrendelésünk sikerességéről.